Felkészültél? Hagy szóljon. Azt a kurva. Úristen. Sikít, hadd szóljam van. Sikítsál már! Kedvemért! Ilyenkor nincs. Helyre rakja a derekadat? Ez a derekamat. Erre rakja, hallod? Az rakom. Gyógyító hatású állítólag. Nem tudom, a réfelfel a szúnyogokhoz mit szólt, mert itt vagyunk. Ezt hány percig csináljátok? Ahogy megszól. Van még vagy 5 ilyen izénk, Aha. pengénk. Laci, még 4-et tudunk felajánlani neked. Nagyon szívesen odaadjuk. Én így. Gyűjtsétek össze. Úristen. Andi, a buszra készítsél valami zacskót. Abból jobb, ha kipakolsz abba a táskából. De egy kicsit nem jó lesz magánál. Úristen. Milyen kivilincselve? Na majd otthon ti is kipróbáljátok. Úgy csak visszafordulni. Nem? Azt, ahogy felül. Bírod még? Van hány ingered? Most nem lesz majd aki. Nem mer beszélni. Gondoskodnod róla, hogy Azt a kurva. Bassz meg. jó fejek vagy, tart! Van még tengő. Rásudsz a fejére. Abba nyomjad. Miért felfújja? Nem is látjuk a hájsz legalább. Belám, megfeszek a melegítő fel. Másik. Várj. Mehetsz, vagy nem? Láttam, hogy liftezik a gyomrod. Jó vagy? Aha, jó. Feljebb húzom a melegítő felsődet, vagy? Hát, Mindegy! Levegőt kasszolj! nem érdekes? Laci, ez volt a bemelegítés, még 3-szor ennyi idő. Még vettünk 30-at. Sütítedésig csinálja. Jézus Isten. Utána jön a másik, ez a zöld. Azt 360. Gyorsan átadunk veled. Azt is szeretnétek próbálni? Nem. Szerintem Van ő. még kőpengőtök egyébként? Van. Van. Szeretnétek még azt elhasználni? Hát van. Hát de mire tudjuk még ilyen? Ez az, nem mire akarjátok. Hát ilyenre nem, tehát az biztos meg. Igen, tudjuk. A vége, fuss a vége. Oké? 6 óra. Meg itt az idő, 6 óra. Ja? Fuss a vége. Úristen, Andi, Laci, meddig bírja ezt? Tudom. Na, hát hozzá. 3 percet csináljuk. Tényleg? Aha, Ja, videózol? videózok. Majd a buszon is, jó? Majd mutogassuk neki. Hányat mutatok? Mindjárt megmondom, várjál. Nem látom, baszki! 2! Úristen. Majdnem! Akkor 4-et. Megint a fejemben. Nem fáradtatok még el? Hát már kicsit a biceps. Akkor mindent bele, aztán végeztetek is már. Köttetés! Akkor szóljon. Szóljál, fiam, ha kész vagy. De megint nem lát. Nem mer, mert szólni nem tud. Azt már is álljunk. A macskákat rám hagyom. Azt nem. Úristen. Meg kitépni magát belőle a mostkásnél. Hány macskája Kapsz van? még levegőt? Már könnyű szívvel ülök fel a buszra. Mivel? Vacsorázni. Aztán lejárt az idő, nem? Lassan. Le. Mondjuk azt, hogy le. 4 perc. Jó, így egy 4 perc, 20 másodperc. Szép volt. Azt a... Érted? Hát én biztos, hogy nem próbáltam volna. Na, de még van penge. Jézusom. És most hogy fogsz menni? Ilyenkor tudnak menni? Szerintem majd még kiderül. Persze. De óriási jó volt, ez szerintem mindenkinek Hát én biztos, hogy nem. nagyon király. Én sem mernék. Jó erőléti edzés egyébként. Igen? Ettől függetlenül, hogy ki vagy pányvázva, azért fogni kell magadot.
Milyen tisztán beszél, lehet, hogy ki összeesik. Egy új ember. Lép le alul. Egy új ember. Sapkát ne hozd el. Sapkát meg akármit. A háló a saját, mondja. Igen, a hálót, azt megtarthatod, abba fogsz hányni a buszon. Megszűri legalább. Megszűrje. Sziasztok!